3, 4, 5, 6, 8, 9, 20. Oké. És 6 tized. És 8 tized. Szólj rám, hangosan énekelek. Mindjárt rajtudunk. Te kis buzit. Én vagyok a muzika. Jó. Szedjük össze. Még van egy TikTok a kezedben? Adjál már egyet. Nincs. Adjál már egyet. Nem adok. Mindent az neked. Adj már egy TikTokot, Tomi. Kiszáradsz tőle. Aha. Ugye 30. Oké. Még van annyi. 20. 15. Úgy kezdesz, hogy 200-ra bad zárom gumis a tetőn, és 4, 3, 2, 1, és megyünk. Szép. Bad zárom gumis a tetőn, abból lesz majd a jobb 2 két gumis. A jobb 2 két gumis. Jobb 2 két gumisból 50 sima jobb hosszú. Sima jobb hosszú, majd a bal egy gumis átférhet. A bal egy gumis átférhet, és 200. Mögötte 200. A vége az jobb 2 mocskos, jobb 2 mocskosból 200. Bal 2 lesz a vége, belül dobál. A bal 2 belül dobál majd. És 50-re jön a jobb 3 két gumis. Jobb 3 két gumis. Abból a bal egy gumis hosszú. A bal egy gumis hosszú. A bal egy gumis hosszú, után jobb egy az úton. Jobb egy az úton, és 200 dobálni fog. 200 dobál, majd a sima jobb már nagyon dobál. A sima jobb már nagyon dobál, és 100 lesz onnan. Innen van 100-ra, bal 23 kicsi tetőből. A jobb 4 gumis, bal 23 kicsi tetőből. A jobb 4 gumis. Rajta a jobb 3 gumis felfelé. Szép. És 50 sima bal. 50 sima bal után 100. Jobb egy gumis. Jobb egy gumisból 50 bal 2 a tetőn nem levágod, és 20-ra dobni fog. És 100 az sima bal átfér, és 100 lefelé bal 5. Az bal 5. Szép. 50 sima jobbból 50 jobb 3-as. Az egy jobb 3-as. És 50 bal 2 gumis. A bal 2 gumis után 100 lefelé. Sima bal fékes, bull, jobb 5 gumis. A végét középen csináld. Kemény. 50. Sima bal. Majd 150. Sima jobb. 150 legyen a sima jobb. És 100. A vége jobb 2. A jobb 2-ből jön a bal 2 gumis erős. A bal 2 gumis erős. Rajta a jobb 3 rövid. Jön a jobb 3 rövid. Aztán sima bal gumisból a jobb egy erős. Sima bal gumisból a jobb egy erős átfér. És 50-re jön a bal 2 gumis átfér. A bal 2 gumis átfér, után megint bal 2. És 50-re jön majd a bal 2 gumis. A bal 2 gumis mögött 100. Szép. Jobb egy. Sauerék kiestek. Igen, jobb egy után 50. 50 tető. 50 tetőből 50 sima bal. 50 sima bal, és 80 bal egy erős, jön bal egy erős, és sima jobb rajta. Sima jobb rajta, és 200. 200 vége, jobb 2, 2 gumis. Jobb 2, 2 gumis. És 100. Sima bal, rendesen hallasz? Igen. 50 jobb 2 gumis, a jobb 2 gumisból a sima bal gumis sinen át. És 200 lesz utána. 200 felfelé a tetőn. A tetőn sima jobb van, majd abból a bal 2 a szélesre, a bal 2 a szélesre, rajta jön a jobb 32, jobb 32-es, 2 gumis, 2 gumis, és 100, jobb 22, 2 gumis, jobb 22, 2 gumis, azon a bal 232, 3 gumis hosszú, a másodiktól nyithatod. És sima jobb a korlátnál, és 100. Jobb 2 rövid átférhet, jobb 2 rövid átférhet, és 100. Bal 111 hosszú átfér, a bal 111 hosszú átfér. Abból jön majd a jobb 11 nagyon hosszú átfér, jobb 11 nagyon hosszú átfér. Figyelj azért oda, majd 80-ra lesz sima jobb a korlátnál, sima jobb a korlátnál, és 150-re lassító jobbról 4 soros.
Miért inog ennyire? Majd én vagyok az. 80. Bal 5, ez egy bal 5. Ügyesen. És 50 van rajta. Jobb egyből sima jobb. A sima jobb után 100 fel. Tetőig óztábla mellett. És a második bukkantó van. A sima bal hosszú és 200. A sima bal hosszú után 200. A bal egy erős. A bal egy erős. Tehát az egy bal egy erős, abból jön a jobb egy. A bal egy erősből a jobb egy. A jobb egyből majd a sima bal hosszú. Sima bal hosszú után 80. 80-ra van a sima bal, és még 100, és az bal 2 már, és 100, jobb 3, két gumis, a közepétől mehet, a közepétől mehet. És jön rajta a jobb egy. A jobb egyből a bal egy felfelé, a tetőre, a tetőből 50, sima jobb. 50, sima jobb után 100, bal 111, a bal 111, és még 200. És 200-ra van majd a sima jobbból 50-re, sima bal, 50-re a sima bal, és 150 tető. És 150 tetőből jön a bal egy hosszú, a bal egy hosszú, abból jön majd a jobb egy erős, a jobb egy erős, a jobb egy erős után 150 tetőre, és a tetőből van 150-re a lassító jobbról 4 soros. Innen van 150-re, majd a lassító jobbról 4 soros. 100, sima balból bal 3 tetőre, becsapós és bent tartod majd, mert jön a jobb 3. A jobb 3 két gumis lesz, és a másodiktól majd nyithatod. És 200. Jobb egy, a vége, a jobb egyből a bal egy erős átfér, a bal egy erős, átférből jön majd egy sima jobb. A bal egy erős átférből sima jobb, a sima jobbból jön a kicsi tető, és a kicsi tetőtől lesz majd 100-ra a jobb egy, előtte már fékezed, mert bal 35 felfelé kell az egy. Rajta van egy jobb egy. A jobb egyből a bal egy, abból a jobb 6-os. A jobb 6-os. És 20. Sima jobbból a bal 6. A bal 6. És 100-on mögötte. 100-ra a bal 2. Majd 50 jobb 6. A jobb 6 az a puklis. 50 jobb 6 a puklis, és rajta a bal 1. A bal 1-ből a jobb 1. A jobb 1 után 100. Bal 3 rövid. 100 bal 3 rövidből jobb 2 erős hosszú. A jobb 2 erős hosszú. A jobb 2 erős hosszúból a bal 1 erős átfér. És 100. Sima jobb, gáz, ugye, 100 sima jobb, és 50 jobb 2 a kőfalnál. Jobb 2 a kőfalnál, és bal 2 gumisból jön majd a jobb 2 gumis sinen át. És 100. Bal egy erős átfér, ügyes vagy, tartsák ki, bal egy erős átférből sima jobb, és 200 átvág. 200 átvág után még 100-ra van a sima jobb, ott a sima jobb, és 150 föl a tetőre majd. 150 föl a tetőre, és a tetőből van 150-re a lassító jobbról 4 soros. Igen. 150 tetőből lefelé 100, jobb 3 gumis, ez egy jobb 3 gumis, és rajta van a bal 2 átfér. A bal 2 átfér után 100, bal egy erős a tetőnből, sima jobb és cél. Bal egy erősből a tetőn, sima jobb és cél. És bent vagy. Ez egy 822-es. Mennyi? 822-es. Hát ebben annyi volt tőle. Nem volt ez olyan rossz szerintem. Hát csak nem láttam sok helyen.